Bajka Kinga vagyok, és kis családi vállalkozásunkat próbáljuk férjemmel együttműködtetni jelen pillanatban. Hát a vendéglőt 2,5 éve vettük át Apósomtól, ő működtette előttünk. Viszont már előtte foglalkoztunk még kereskedelemmel. Mindketten férjemmel közgazdászok vagyunk, éltünk 4-5 évet Amerikába egyetem után. Ott döntöttük el, már akkor tudtuk, hogy majd egyszer itthon lesz egy kis vendéglőnk, reménykedtünk benne, hogy meg tudjuk idővel valósítani. Volt egy kedvenc helyünk, ahol egy könyvesbolt volt, muffint árultak, onnan jött az ötlet, hogy ha hazajövünk, akkor milyen jó lenne, itthon is legyen egy ilyen kis kuckó, amit még itthon nem láttam előtte. 10 éve derült ki, hogy gluténérzékeny vagyok, és hogy 8 éve nem fogyasztottam glutént, és ez itt lett főleg a vállalkozásunk a kezdetét is. Hát indulásból a vendéglő megnyitásánál azt szerettem volna, hogy teljesen gluténmentes legyen a hely, viszont barátaink tanácsára nem mertük bevállalni, hogy teljesen kihagyjuk a hagyományos ételeket. Úgyhogy próbáltam a kettőt egy helyen valahogy ötvözni, úgyhogy minél megfelelőbb legyen az olyan érzékeny személyeknek, mint nekem. Tehát most jelen pillanatban egy konyhánk van, viszont próbáljuk nagyon elkülöníteni a gluténmentes ételek készítését. Minden fűszert lecseréltünk, tehát a fűszereink is tiszták, az alapanyagaink is teljesen másak. Például a leveseknél nem használunk ételízesítőt, delikátot, tehát semmi olyat, ami nem tiszta. Tehát amiben kicsi esély is van, hogy glutén tartalmaz, azt kivettem teljesen a konyháról. Úgyhogy jelen a pillanatban a leveseket például csontlére főzzük, ami húst tartalmaz, nem ízesítjük más dolgokkal. Közben nyitottunk egy kis pékséget, ahol a kenyereket sütünk, a süteményeink vannak, tortáink vannak. Ott viszont teljesen az egész pékség indulásból tiszta gluténmentes, és ugyanezeket a termékeket a finom vendéglőbe is behoztuk, és megkapható. Még mindig egyik legjobb helyen élünk, tehát még mindig sokkal könnyebben hozzájutunk a tiszta helyi alapanyagokhoz, ami nem messziről jön, nincs agyonvegyszerezve, tehát hogyha van időnk, energiánk, akkor tudunk válogatni, nagyon jó húsokhoz tudunk hozzájutni, jó sajtjaink vannak a környéken, és még mindig sokkal természetesebb, sokkal jobban tudjuk az ételeinket elkészíteni, mint például Budapesten, vagy akár melyik nagyvárosban. Már mikor indultunk, már akkor ez volt a fő célkitűzésünk, hogy amennyire tudunk helyi alapanyagokból dolgozunk, mert azok tiszták, azokat jobban tudjuk ellenőrizni, minél több szezonális gyümölcsel, zöldséggel próbáljuk ételeinket elkészíteni. Hát mai napig is nagyon sok helyi beszállítónk van, például a krumplink Szent Tamásról jön, megvesszük össze tonnaszámra, és akkor mikor szükségünk van rá, Vili mindig hozza rendszeresen a heti szinten, amennyit pont elfogyasztunk. Az ecetünk is helyi, nagyon tudom ajánlani. Naturalma levet, cékla levet használunk a Belecki Attilától. Az összes növendékhúsunkat a szőcselődék szállítják. Nagyon jó alapanyag nekünk a levesekbe, az összes darált húsunk, hamburgerünk, minden tőle származik. Még a bárányunk is a közeli forrásból, biogazdálkodásból jön. Terve van, hogy a menünket folyamatosan változtatni fogjuk, igazítjuk a friss helyi, szezonális dolgokhoz. Reménykedünk, hogy hamarosan sajtféléket is be tudunk hozni a menüre, ami helyi, az még nem sikerült eddig. Viszont a piacon rendszeresen vásárolunk, tehát ha nem pont Vili hozza a pityók a hagymamurkot, akkor a Baraéviék szokták hozni rendszeresen. Tehát hogy azért nem mindegy, hogy a levesbe pont a helyi murokfő, vagy van kapulandos, úgyhogy arra nagyon ügyelek, hogy helyi legyen, mert teljesen más lesz az íze. Az elején elég sokat gondolkoztunk rajta, hogy mi kicélozzunk meg, kérjen a célközönségünk.
egy hagyományos vonalat tartsunk meg, vagy hozzunk csak új dolgokat. Végül úgy döntöttük, hogy megtartsuk a hagyományost, és hozzuk az új dolgokat is, amit mi láttunk, tapasztaltunk. Pont Amerikában ott dolgoztunk vendéglátásba. Tehát mi próbáltuk a brazil éttermet, próbáltunk a török éttermet, vagy az amerikai éttermeket is, tehát hogy nagyon sok receptünk van, ami nem helyi, hanem amerikai. De egy helyen próbáljuk a menünőket kínálni mindenkinek, megmaradtak a hagyományos dolgok, és ugyanakkor az újakat is valamelyik milyen szinten rátettük. Remélhetőleg mindenki talál magának valamit, ami pont tetszeni fog. Ennek köszönhetően van olyan, hogy az idősebb korosztály is jelen van a vendéglőkben, de ugyanakkor a 15-6 éves diákok is itt vannak, úgyhogy nagyon jó érzés néha, hogy szétnézni, hogy nagyon-nagyon vegyes a klientúránk, a fiataltól, középkorútól öregig. Hosszú távú tervünk nincsen, tehát próbáljuk szeretni, amit csinálunk, és rövid távú célokat lépni meg. A cél az, hogy feleljünk meg a klienseknek, magunknak, kollégáknak, mindenki érezze jól magát abban, amiben benne van.